Sziasztok, srácok! Ebben a videóban Robloxozni fogunk, azon belül Long Jódot. Szóval szerintem kezdjük is el. Blade, és hát Big Jumbo-val, Jumbo, igazából ugyanaz, csak ő most másik akkonton van. Én közben viszont ki a kajákat, tehát én nyugodtan szereld össze az autót. Oké. Ha láttátok az előző videónkat, amikor össze voltunk láncolva, és ha remélem az tetszett nektek, és remélem az is tetszeni fog. Ja, és remélem, hogy fel is iratkoztatok, majd az eléggé jó lenne. Nagyon. A célunkhoz, úgymond. Amúgy a célunk az 1000 feliratkozó egyelőre. És ha az meg lesz, akkor végül hát persze többre is megyünk, de először csak ennyivel megelégszünk. Remélem, hogy tetszétek. És ha például nektek is van egy csatornátok, akkor nyugodtan mondhatjátok, majd ha szeretnétek, feliratkozhatunk, ja. Igen, bármikor. Az üléseket amúgy megint kiveszem, mert semmi értelmük. Jó, én hozom a kajákat. Remélem fogunk találni egy kis kaját, mert azért az nem lenne jó, ha így maradnánk. Az biztos. Mert persze innivalót, nem csak kaja van itt sajnos. Azért szomjan se éhenne halljunk. Egyik se lenne vicces. Ha te meg szereled az autót, én kihozom a sotit. Oké. Jaj. A sotival lövök én, oké? Oké. Leraktam. Pakolhatok be a buszba, vagy? Hogy ejted? Hát pakolhatok befelé a dolgokat? Igen, csak ide a csomagtartómba tedd. Ezek kiesnék. Nem. Én pakolok. Csomagolom és felkészülök az útra. Jaj. Csak én most így nem látok semmit. Ó, kiesett egy torta. Mit vettem ki? Tetszik ez a videó, akkor nyomjátok egy lájkot és iratkozzatok fel. Mert az nagyon jó. És majd később live-olni is fogunk, de nem most, hanem ha lesz egy pár feliratkozónk, de csak akkor. Egy ilyen 10 feliratkozónak. Na, srácok, be is pakoltunk, ami nektek körülbelül egy másodperc volt, az nekünk körülbelül 5 perc. Na de mindegy. Berakted? Nem indul a kocsi. Voltam. Igen. Ja, itt lesz egy kis vágás. De most próbálj. Helye. Mindenben van. Semmi se esett ki. Meg is tankoltam. Akkor várjál.
Elindult. Szálltam be. Oké. Jó, De nem zártuk le. nem baj. Na srácok, el is indultunk egy kis műszaki hiba után. Megyünk. Kicsit világos lesz. Elég? Voltak ezt most ne nézzétek. Igen, ezt rögtön elfelejtettük behálltak ide. Amúgy szerintem ezt egy kicsit ki kell vágni, Karcsó, de legalább még odaérünk az első helyhez, addig ne várjanak annyit. Nem? Itt a kő. Szóval ezt is vágjuk. Majd én mondom, mi lesz, hogy mikor megérkezünk, akkor azt mondom, meg is érkeztünk az első megállót. Jó. Jó sok vágás lesz ebben a videóban. De nem. Meg is De szép. mondhatod. Na, meg is érkeztünk az első megállónkhoz. Fogom én a sort így csak szekti. Oké. Addig, amíg én azt bezárjam. Így. Hosszú. Ja, igen, itt. Nem Vagy nem? látok bent semmit, meg úgy senki. De van bent egy zombi. Megvan, csak ki kell szekni. Na, jó. Ez te vagy? Aha. Van bent vagy? Igen, ott van bent. Ezt át tudom így lőni? Várjál, kinyitom, jó? Gyere ide. FBI. Open up. Ne, ez engem támad. Így. Most már nem támad. Elhiteltem. Headshot. Van bent valami jó? Láthatjátok, srácok, ezt az emberkét, hát ezt a nem igazán rajongókat kellett lőjük. Ezek ilyen kellett szedni. De mondhatod. Hát flashlight, azt hozom, nem? Mit? Flashlightot. Van behozatjez. Hát Van olyan, hogy 29%-es gáz 71. hát... Hogyha nem csak gáz van benne, akkor az baj. Ja, jó. Be tudsz pakolni? Én kell legyek. Csak megnézem Ezt a részt valamit. nem van. Majd jó? Ezt, amit most mondtam, azt kivághatom, csak... Oké. Na. Most srácok, mindjárt elindulunk. A shotgun tegyed biztonságos helyre. Én addig bejövök az autón. Én meg eszek egyet, mert ilyen halok. Ki is ettem. Meg iszok. Na gyerünk, elkezdett havazni. Beteszek még egy zseblámpát. Hogy látjátok, nagyon szép az idő. Ja, többet havazik, mint a valóságban. Hát most többet esik, mint az egész világon. Kivéve az Antarktisz, ott más. El is tudunk. Itt van a második megállónk. Igen, veszem a shotgunt. Oké. Addig én megnézem, hogy vannak-e bent. Biztos, hogy vannak. Oké, hozom. Van? Igen. De itt vagyok még, várjál. Jó. Ez mi? Hol van? Ja, Ott van már. kasszán. Figyelj, ezt beleöntöm addig a víz itébe.
Már egy hiteltem megint. Ez nem biztos, hogy nálam láttátok. Hát igen, ezt most muszáj volt belöntsem már. Így jó. Menj. Ez mi? Van még bent amúgy, vagy ennyi volt? Szerintem ennyi volt. Amúgy muszáj egyek meg igyak, bocsánat. Én is kérlek, itt amúgy tartsunk még, ezt az italt, ezt a kaját megeszem még. Többe kóla. Addig ki tudod hozni így az ajtó elé? A kaját? Aha. Igen. Hát, hagyjátok egy kicsit vágni fogunk ezekből az utakból, mert elég folyamat. Ide meg lejárkálni az autóval, szóval ez nem biztos, hogy egy kis részletet szoktuk belőle látni, de nem sokat, mikor utazunk, inkább a megállókat fogjuk. Itt van. Itt nagyon sok kaja. Az jó. Azt a vizet elveszem, jó? Én leszek akkor a lövész, jó? Oké. Mesterlövész. Dízel, akkor ez nem kell. Jézus, van popcorn is. Jó, hozzá mindent, mert jó lesz. Én hozok. Várjál, csak én nagyon szomjazok amúgy. Na, jó, most már egy kis ideig nem iszok. Én nem szomjazok annyira, viszont csak a kenyeret megeszem. És még mindig, mennyi kaja van itt. Most egy kicsikés sötét van. Hála Istennek, ez nem Minecraft amúgy. Amúgy ezt is ki kellett vágni, hogy bepakolás, hogy azért nem. Ja. Igen, lehet jó ötlet, hogy a vágást fel lehet csinálni, mert az legalább akkor minden megmondom, hogy hol kell vágni, te is mondod, szóval elég jó. De gyere, én addig bejön. Itt van, ebbe dízel 100%. Hát, az nem kell, amúgy. Benzinnel megy az autó, azért nem kell. De ha van dízeles motorra, az nem? Hát, jó, de... Na, amúgy itt van egy kóla, kirögtem ide a kasszához. Én azért behozom a dízelt, nem tudom, hogy kell, de... Hogy várjál? Jó. Te vezetsz? Nem, véletlenül kihoztam a kéziféket. Jó, még itt van a kóla, ezt megiszom, oké? Oké, nyugodtan. Ezt csak Jó, így menj. teszem, így. Jó? Ó, ne raktad a sotit, igaz? Én nem. Nálam nem volt. Itt van, ez ragd már be kérlek jobban. Né. Éppen, hogy nem esik ki. Nagyon jó Olyan halad. töltetem, jó? Na. Majd mondom én, hogy elindulunk, oké? Oké. Na srácok, be is pakoltunk, szóval most el is indulunk. Itt eléggé Nagyon sok kaja meg víz volt.
Volt egy zombi. Leszedem. Most jöttem, megijedtem. Nem baj, Ott ne volt zombi. egy autó. Hozzá flashlightot, Hozom. hogy világítja nekem. Ja, jön rá. Hagyjön. Várjál, meg visszaeltem. Basszus. Most Jó, kösz. az. Egy pár ramot elpazaroltam most, de Nem baj. van még, én azért még hoznám a sort. Szerintem hozzad. Ott egy kocsi. Az nem működik. Ja, ebben nincsen semmi. Ha benne kerik meg valami. Milyen itt van a ház? Ezekben lesz. Ez creepy. Ott. Nice. Gyere ki. Hátunknál. Júj. Nem tudok segíteni. Nice. Jó, gyere. 16 Gyere itt. Nincs valami fegyver. És akkor én is tudok segíteni. vagy ammo kéne. Van dinamit, az viszont Az lehet, hogy jó. víz, ez víz, nem? Nem tudom, de most hagyjad. 3 liter víz van benne. Most van vízünk, az a jó. Várjál, megnézem, itt is fenn mi van. Azért itt még le kell ezt világítsunk még egyszer, mert én abszolút nem látom. Azt sem tudom, hol várjál, mert nem tudom lemenni. Nem tudok lemenni. Itt volt egy fajos, én ott mentem. Várjál, mert én beragadtam, itt nem tudok lemenni. Gyere fel. Ez micsoda, ezt megnézted? Itt még nem nagyon javítom. Ott van fent valami. Fel? Bejött valószínűleg, akkor lesz egy létja. Jó, sok te vagy. Bejárok egy másik oldal, talán. Lökni, mert nem látok semmit, abszolút. Bejár. Itt vagyok. Itt. Fel lehet mászni. Jó, ez csak egy tojany. Megnézem, van-e fent valami. De nem, nincs. Jaj, de megijedtem most. Au. De tudsz jönni? De hol vagy? Várjál. Itt van ez a létja, várjál. Itt, hátadnál. Ne! Ez fájt. Nincs flashlightom, nem tudom merre vagy. Én leugjottam véletlen. De világíts már fel neki. Várjál, jövök vissza. Itt volt? Fog halni, törsz, de nincs vízem. Itt ne ugorj le, mert az nagyon fog fájni. A sorti. Nincs nálam a sorti. Mi van? Hol a sorti? Itt van. Menjünk már, hol van végén? Gyere már, mert nem fog halni szomja. Jó, gyere. Én is nálam a... Hozd már le ezt a szart! Ezt a shotgun, mert nálam nincsen. Ott van fent az épületben. Egy perc és hozom. Várjál, nekem is kell kaja, meg víz is. Hol van? Jó, látom. Jaj, beültem az autóba. Jó. Lehetünk? Mindjárt csak beteszem.
A negyedik. Jó. Víz. Kéne flashlight, mert nem látok. Egy perc is hozom, jó? Megjelentsük ahol? Jó, legalább reggel lett. Ah, hol vagy, jövök? Dinamit van egy kis... Nem tudom, most nem látom. Ezt megnézem, dízel van benne. Az mi? Az egy zombi! Eltűnt a sotim. Itt van. Mi? Nem itt van. Itt van. Add Lelövöm. ide. Lelövöm. Add ide, Jó, gyere mert... akkor, gyere. Enne. Itt van Várjál. az ajtó mögött. Látom. Kihozzam? Várj. Ja, mert én itt maradok. Zo. Nincs valami? Jó. Meg az. De mi ez a... Amúgy? Dinamit. Én attól a maszktól jöttem meg egy kicsit. Itt van benzin. Nem. Dízel. Hát... Ezt megehetem? Igen, bocsi. Ja, jó, nem is kell most már. Jó. Azt hiszem itt van egy kis víz. Ahogy Ha jól megnézem, lát. én megnézem, hogy ez mit tud. Hogy kell? Ah! Upsi, Van víz. az jó. A várjál, akkor ezt bele is öntöm, jó? Itt van Donald. Oh. Donátot. Várj, ezt azért megeszem. Itt van, mint itt ez egy... Nem tudom, csak... Beleöntöttem, és ezt is viszem, mert ez jó. Itt hozom a citromot. Oké, Gyere ide, hoztál a citromot. jó. Ó, itt van egy ízes tartály. Ebben nincs semmi. Semmi nincs benne. Mi? Ez? Vagy melyik? Ja, Nincs ez? benne. Látom. Nézd, valahol Szajnaganyom, igen. itt hozzad már a citromot. Itt egy ilyen, ez jó most már. Tudok Mi az? számítani. Balta. Jó, oké. Ejjajjajjajjaj. Azt látod, elhoztad? Dinamitum nem kell? Mi ez a szó amúgy? Mi? Ez a nap. Tessék, amúgy kell így, mert nagyon... Nincs italunk. Az baj van. Áú! Bejövök. Van, de csak ez. Ez új motaj. Ez lehet, hogy jó. Jó, szerintem gyere, mert nincs italunk. Jó, futok. Gyere, menjünk. Én megfogom utolsó, de nem volt más. Amúgy a sotit be kéne tudnod. Fogd a kezedbe. Hát, hogy üljek dolog? Be tudsz, szerintem. Vagy nem tudom. A kerékbe. Nem tudok. Vagy várjál, ott nem lehet lehajtani, és akkor várjál. Az baj! Meghaltam. Hogy? Itt vagyok. Hány perces a videó? Jó, srácok, szerintem most már a videó vége lesz. Egy perc. Mindjárt. Várjatok. Hol vagyok? Még mindig fekszek a földön. Na most köszönjünk el. Oké. Szóval srácok, ez itt a videó vége, lájkoljatok és iratkozzatok fel, ha tetszett. Na sziasztok!